Legújabb projektjének konkrét megvalósító szakaszáról számolt be a Kisalföldi Erdőgazdaság vezetősége csütörtökön. A társaság ugyanis közel 134 millió forint összegű támogatást nyert a bálványfa terjedésének megakadályozása elnevezésű programjára. A Távol-Keletről származó növény nyírtása több szempontból is indokoltá vált, az agresszív fafaj ugyanis térfoglalásával veszélyt jelent az őshonos erdőtársulásokra, növény és állatvilágra. A társaságunk két cél tűzött ki maga elé, hogy két résztvevőnek az érdekeit szolgálva valósítsa meg ezt a pályázatot. Először is a természetet vettük figyelembe, másodszor pedig a civil szférát. Szeretnénk mindkét előbb említett dologban pozitív előremozdulást elérni. A szakemberek közel 700 hektáron végzik a munkákat, főleg Bőny, Gönyű, Nagy Szent János, illetve érintőlegesen Győr, Ásványráró, Kimle és Rába-Patona határain. Az írtás már október elején megkezdődött, tavasszal pedig tovább folytatódik. Ami a legfontosabb, az azt tudni, hogy a bálványfa írtása mechanikai úton gyakorlatilag nem vezet eredményre, mert olyan erős sarj képződéshez vezet, hogy ez ellehetetleníti a további munkát, ezért mindenképpen csak a vegyszeres kezelés alkalmazható. Mi a magunk részéről ecsetelést, injektálást, illetve mechanikai írtást permetezéssel kombinálva fogunk alkalmazni az írtás során. A program várhatóan 2015. májusában ér véget egy nyilvános projektzáró rendezvénnyel.